Szevasztok gyerekek, én Mr. DD vagyok, és éppen eljöttem Józsefhez. Annak is értem. Ja. Úgyhogy éppen most megyek hazafelé, és hát elég hideg van. Úgyhogy bárki is megy bármerre valahova, az öltözön, mert rohadtul hideg van kint. Úgyhogy ja. Jaj, úgyhogy gyerekek, képzeljétek el, hogy ma reggel felkeltem, a 4 óra fele, mert nem tudtam aludni, és úgy mondtam, hogy akkor most már meg is reggelizek. És hogy beütöm gyorsan a kajámat, az ügycsimot, ami ráadásul Fanta volt, ami színsavas, és ami tele is volt. Lehetem a gépet, bekapcsoltam, elkezdtem gyorsan gépezni, és valami folytán, nem tudom miért most szellemek járnak, vagy mi, nem tudom, kifolyt az egész. Rá az asztalra, és aztán végig a gépen, végig a konnektoron minden, és elkezdett ott minden szikrázni, rángolni, füstölni, hogy nagyon komoly volt. Egyszerűen nem tudom mit csinálni, nem volt nálam semmi se. A szüleim még aludtak. Azon veszem észre, hogy hirtelen kimentem hozzá valami gyorsan, hogy el tudjuk mondani. Az egész szobámban füst van. Kinyitottam a szobám ajtaját, és olyan füst jött ki, hogy az elmélet, az ilyen, konkrétan nem el sem mondani, mert szerintem köd lett volna, vagy nem tudom, ilyen valami robbanás lett volna, nem mindegy. Úgyhogy most az a nagy szar helyzet, az a legjobb, hogy most éppen, vagy nem jobb, hogy nincs most gépem. Úgyhogy nem vagyok most valami jó állapotban, ráadásul nem egy olcsó gép volt, azért volt azért ára annak. Úgyhogy most nem tudom most egyelőre, hogy lesz a videók, hogy fog majd csinálni videókat. Majd valahogy megoldom, de szerintem majd kamerával, és akkor majd szüleimnek a gépén majd feltöltöm a dolgokat, nem mindegy. Úgyhogy igen. És majd kommentben majd megkérdez titeket, hogyha tudtok jó gépeket, meg hogy milyen márka, mit tudnak nagyjából, azokat kommentben nyugodtan leírhatjátok, azokat akkor értékelni, és akkor tudnák akkor majd valahogy így választani, hogy akkor melyiket vegyem meg. Vagy éppen oldalakat is nyugodtan mondhatok, hogy milyen oldalak vannak, hogy jó gépek vannak. És azokat szívesen megnézem, és akkor majd azok közül, akit éppen kiválasztok, kapni fog tőlem, hogy valami ajándékot, vagy éppen valami nyereményt. Ezzel ellen, amiért nekem segítettek, fogtok nekem segíteni, hogy legyen egy jó gépem. Azonnak fogom, hogy valami ajándékot majd küldeni, vagy éppen valami csomagot. És akkor ezt nem legyen is az, akkor csinálok egy nyereményjátékot. Aki éppen nekem talál egy jó gépet, és elfogadom, arra majd rá fogok írni, és fogok majd neki küldeni egy jó kis ajándékot. Azt majd nem tudom, mi lesz benne, de azt majd még más videóban el fogom mondani. Úgyhogy hát igen. Úgyhogy indul a nyereményjáték, úgyhogy sok sikert mindenkinek. És előre is köszönöm nektek, hogy ha ebből tudtok nekem segíteni, akkor egy jó gépet nyugodtan mondhatok, kommentbe le tudjátok nekem írni. Úgyhogy igen, úgyhogy hát igen, csak és megyek haza, mondom, kommentben nyugodtan írhatjátok. Videókat majd fogok majd csinálni, valahogy nem tudom még, hogy ne kérdezzétek, ezt majd valahogy majd meg fogom oldani. De majd próbálok majd minden több videót csinálni. Most már egy autó, rohadt jó, és jön még egy. Úgyhogy igen, úgyhogy még egyszer elmondom, indul a nyereményjáték, amiben nyugodtan segíthetek nekem. Ez olyan nyereményjáték, hogy egy olyan oldalt, vagy éppen olyan gépet nyugodtan majd mondhattok, vagy nevet, ami azért nem egy olcsó, nem egy rossz gép, hanem elég jó, hogy azért tudjon valamit azért. És azért lehessen használni egy normális, erős gépet, nyugodtan majd kommentben majd írhatok nekem. És akit ki fogom választani, és kapni fogtam egy ajándékcsomagot. Azt még, hogy milyen csomagot, azt még nem tudom, azt majd még egy más videóval le fogom majd írni, ezt még egyszer elmondom. És meglátjuk, hogy sok sikert mindenkinek. Jönnek majd a többi videók is, úgyhogy én már ennyi is lenne. Mr. DD voltam, szevasztok!